Meglepetés! Virág balkéz, Csoki jobbkéz. Honnan tudtad? Évek óta együtt élünk. Már mindent tudtok egymásról, és befejezitek egymás gondolatait? A kapcsolat üzembiztossá vált, de minden meglepetés előre kiszámítható. Ha nincsenek új élmények, új beszélgetések, hát ezt nem is tudtam rólad pillanatok, akkor szépen lassan a kapcsolat átvált automata üzemmódba. A kaland veled pont ezeket a megállt beszélgetéseket mozdítja ki a helyükről. Mert minden feladat egy apró ajtót nyit. Egy vágyra, egy félelemre, egy elfelejtett sztorira, vagy egy olyan oldalra, amit eddig még sosem láttál a másikból. Ez a szabadtéri élményjáték több mint 400 kérdést, kihívást és közös feladatot tartalmaz. Mindegyik pont arra készült, hogy újra egymásra hangolódjatok, hogy új szint vigyetek a kapcsolatba. Szóval, tudod már, hogy a párod melyik filmnek lenne szívesen a főszereplője? Most már igen. Ne hagyd, hogy ellaposodjon a kapcsolat, kezdjetek bele egy közös kalandba.